és igen sok fejtörést okoz. A Magyar Demokrata Fórum kivételével 5 parlamenti párt debreceni szervezete tiltakozik az ellen, hogy a szovjet csapatok kivonulása után menekülttábort létesítsenek a Sámsoni úti Esze Tamás laktanyában. A tiltakozó levelet az 5 párt Antall József kormányfőnek küldte el. A levélben leírják, az egész világon példanélküli dolog, hogy menekülttábort egy nagyváros közigazgatási területén belülre telepítsenek. Debrecen eddig sem, földrajzi helyzeténél fogva ezután sem zárkózhat el a menekültek befogadása elől, de jogos igénye, hogy a kormányzat olyan megoldást találjon, amely nem növeli aránytalanul a város terheit. Amennyiben a debreceni közgyűlés korábbi határozatát és ezt a tiltakozást is figyelmen kívül hagyja a kormány, a pártok készek helyi népszavazást kezdeményezni a menekülttábor ügyében. A pártok debreceni szervezetei tiltakoznak, de mit szólnak az érintettek, akik a Sámsoni út környékén laknak? Hát én erre azt tudom mondani, hogy az is veszem meg, aki kitalálta. Hát nézze, nekünk elég volt itt 40 esztendőn keresztül a mindig hazatérő katonáknak a betörései, meg a rablásai. Átjön itt nem tudom hány ezer ide, annak egy 50%-a biztos munkakerülő és csavargó. Éppen elég betörő van náluk. Összeírásokat is gyűjtöttünk, kérem szépen, aláírás névvel ellátva, amit el fognak juttatni megfelelő helyre. Gondolván azt, hogy talán ez segít abban, hogy megakadályozzuk. Hallotta arról, hogy a Sámsoni úti laktanyát menekülttáborrá alakítanák át? Sajnos ez nem valami jó dolog. Miért? Hát mert sok nemzetközi bűnözés el fog terjedni, így is nagyon sok van. Környéken a bűnöző. És gondolja, hogy ettől megszaporodnának ezek az esetek? Igen. 100%-osan. Mivel Hajdúszoboszlón működik már befogadó állomás, Hajdú-Bihar megye rendőrfőkapitányától érdeklődtünk. Növekedett a bűncselekmények száma a fürdővárosban, illetve környékén. Megtudtuk, a menekült státuszt kapott emberek nem rontják Hajdúszoboszló környékének bűnözési statisztikáját. Az idén egy esetben járt el a helyi önkormányzat szabálysértésű ügyben. Büntetőeljárás vagy bűncselekmény alapos gyanúja miatti nyomozás menekült státuszt kapott személy ellen nincs folyamatban. A hazánkban menedéket keresők ellátása kérdésként merült fel azon a külpolitikai fórumon is, amelyet a Magyar Demokrata Fórum helyi csoportja szervezett tegnap este a Kossuth Lajos Tudományegyetemen. A fórum vendége volt Jeszenszky Géza, a Magyar Köztársaság külügyminisztere, aki megérkezése után válaszolt munkatársunk kérdéseire. 5 parlamenti párt debreceni képviselője a múlt héten tiltakozott az ellen, hogy Debrecenben a Sámsoni úti laktanyában befogadó állomás létesüljön. Ezzel kapcsolatban mi a kormány álláspontja? Hát én nem hiszem, hogy ez olyan dolog, ami a kormányra tartozik. Egyrészt a debreceni önkormányzatnak ebben alapvető szava van, és hát mondjuk általában a debreceni polgároknak, azután azoknak, akik a szovjet vagyontárgyak mondjuk hasznosításával foglalkoznak. Szóval én azt hiszem, hogy pontosan abba a korba értünk, amikor a kormány nem mindenható, és nem is kíván olyan dolgokkal foglalkozni, ami nem a szoros hatásköre. A tiltakozók arra is hivatkoztak, hogy Hajdú-Bihar megye, illetve korábban Debrecen eddig is kivette a részét a menekültügy kezelésében. Mi lesz a jövőben a megye sorsa, illetve a megye szerepe a menekültek ellátásában? Hát ez egy nagyon nagy téma egyáltalán az egész menekült kérdés. Természetesen a magyar kormány fölkészül minden veszélyre, minden olyan nem kívánatos jelenségre, aminek a következtében esetleg menekültek nagyobb számban jelentkeznek. Ugyanakkor azért én azt hiszem, hogy nem olyan súlyos ez a veszély, mert föl kell készülni minden bajra, de nem érzem azt, hogy Debrecent menekült áradat fenyegetné. És éppen azért sem tartom ezt olyan mondjuk aktuális kérdésnek, hogy most erre berendezkedjünk. Egyébként, hogyha valami katasztrófa történik, akkor nem olyan mennyiségről van szó, amelyeket, vagy akiket egy ilyen laktanyában, boltlaktanyában el lehetne helyezni, ott a sátorváros, meg ilyesmiről lenne szó. Tehát én azt hiszem, hogy itt vagy sokkal kisebb gondról van szó, vagy esetleg sokkal nagyobb gondról. Még valamit mondanék, azt azért emlékeztetőként, hogy 1939-ben Magyarország több mint 100 000 lengyel menekültet fogadott be néhány nap alatt, és az országban szétosztotta. Azon kívül az első világháború után is, meg a második világháború után is több 100 000 magyar menekült az elcsatolt területekről, és ezekkel is a magyar társadalom megbirkózott. Én nem hiszem, hogy Magyarországnak nem hogy 100 000, hanem 10 000-ekkel kellene
számolni. Éppen az lehet mondjuk éppen a kormány feladata, hogy politikájával, sőt hát az európai országok együttműködésével hozzájáruljon ahhoz, hogy ilyen tragédia ne következzen be szomszédjainknál sem. Külügyminiszterünk szavai biztatóak a jövőt illetően, mert ezek szerint nem kényszerítik rá városunkra a menekülttábor megszervezését. Nem menekültként, hanem csempészként akart ma reggel 2 román állampolgár az ártándi határátkelőn Magyarországra jutni. A baj ott volt, hogy sem az útlevél, sem a vámvizsgálat